kívül, ezért hirdettem, hogy ez micsoda. Tudja valaki, mi van a képen? Azon túl, hogy Apollo 8, azt hiszem, de nem vagyok benne biztos. Valahányos Apollóról van fényképezve. Tehát amit itt látunk, az egy nagyon érdekes jelenség. A iszlám világban soha nem volt kultúrája, vagy kultusza annak, hogy megjelenéseket észleljenek. Tehát ez a pirítós történet, tudjátok ugye, hogy a pirítóson a szűzmárja vagy a bűsalmashagyban, viszont most elkezdődött. Tehát valamilyen oknál fogva az elmúlt években elkezdődött, és vadásznak arra, hogy Allah neve megjelenik bizonyos felületeken. Tehát például egy űrhajóból fényképezve, ugye Allah a legnagyobb és fenséges neve a felhőkben. Ez csak érdekességként Ja, igen. Tehát nagyon röviden összefoglalva, a hagyományos, tudományos fantasztikum az, hát itt mi rögtön pontosítok, nem igazán foglalkozik egyházak vagy akár a vallás helyzetével, tehát a ilyen leghagyományosabb science fiction hogy mondják ezt, képletek vagy történetek talán mondjuk arról szólnak, mint ami a képen is látszik, hogy ilyen szkafanderes emberek világokat hódítanak meg, és hát fantasztikusan a tudomány segítségével kolonizálva vannak ezek a gyönyörű tájak, és emberiség progresszíve halad valami felé. Nincsenek egyházi korlátok, vagy így nincsen egy ilyen feudális hierarchia rendszer, ami mondjuk egy katolikus egyház feltételez. Ez majd egy későbbi science fiction vonulatban kerül elő, érdekes módon. Ugye itt egy kicsit átmenetet hoznék avval, hogy az alapítvány történetben a felsőbb intelligencia vagy isteni tudat kérdése rengetegszer előkerül. Tehát ugye nagyon sokszor felmerül a könyvekben, hogy akkor ezt most lehet, hogy tényleg egy ilyen isteni erő irányítja, de alapvetően hát nem éppen, rengetegszer próbálták úgy értelmezni, de nem éppen egy vallásos regény az alapítvány. Mondjuk erről hosszasan tudunk vitázni, majd utána ebben nagyon szívesen belemegyek, de ugye aki ismeri a történetet tudja, hogy a legvégül sem egy Istenhez jutnak el, hanem különböző szintű, hát ilyen programszervezőkhöz, ilyen szuperelmékhez. Na most ahhoz képest, hogy a klasszikus science fictionnek ez a relatív ateista felütése, mondjuk ha valaki ismeri a Ian Watsonnak a Warhammer, vagy egyáltalán az egész Warhammer világot, ott nagyon furcsán hat, hogy istencsászárok és proféták irányítják a galaxist. Tehát ellépünk ettől a elmefénye mindent megvilágít és boldogságra ösztökél, és hát egy ilyen furcsa másik világba kerülünk, ahol egy ilyen középkori tudatlanságban él az emberiség, és egy nagy császár vagy isten irányítja. Nem tudom, hogy mennyire lehet elolvasni, de azt a egész előadásomat összefoglalja az a második kép, a The God Emperor of Man, ami ugye a Warhammernek ez a fő istene, aki bűneinkért halt meg, és alatta meg ezt írja, hogy Jézus, aki elképesztően jól néz ki a 6-os szint armor, ugye, amit a Warcraftban nagyon nehéz megszerezni, az asszett, amit fölvet magára. Ugye, hát istencsászárokból és a köréjük épülő ilyen fantasztikus vallási hát rituálékból és jelképekből tudunk még néhány példát mondani. Engem, mint ilyen művészettörténettel foglalkozó embert az érdekelt, hogy miért kerülnek elő ezek az elképesztő, és úgy tűnik, hogy már megmaradott külsőségek, amik ezekhez az egyházakhoz és vallásokhoz tartoznak a science fictionben, és miért ennyire népszerűek. Tehát a Dűnének ez a például ez az elképesztő hát ilyen baroksága, ami így a egyházi és vallási tárgyaknak a leírását vagy tálalását jelenti, ami egyébként a Warhammerben tobzódik, az honnét jön. És igazából erre választ nem fogok adni, illetve most gyorsan le kell vetíteni a filmet, nagyon sok témát nem fogok említeni, tehát mondjuk amik igazán izgalmasak volnak, az 100 percbe se fér bele, mondjuk a vallásos játékok, vagy Asimovnak a istenkérdéssel foglalkozó írása, esetleg a scientológia egészen, vagy a világ végevárás, esetleg maga a Christian Science Fiction, ami egy nagyon speciális módszer. Ugye a kérdés az, hogyan térítsünk meg idegeneket, akik nem érzékelik az emberi kommunikációt például. Na mindegy, szóval ezeket akár Jézus és a időgép kérdése, ezeket
később beszélgetésben szívesen elemzem, vagy például Douglas Adamsnek a írását Is there an artificial God, tehát van-e mesterséges Isten, ami tulajdonképpen ezt az egész kérdést tökéletesen leírja, hogy szeretnék visszatérni egy pillanatra a science fiction és vallás és egyházak remek kapcsolatához, olyan formában, hogy megnézzetek veletek egy filmet, remélem, hogy hangja is lesz. Ezt hogy lehet kitenni nagyba? Dupla oldal. Now begins the 6th of the 28 stages of metageneration for Jessel, the Tri-Felge Utenard, ruler of Kozok and the Outer Lands, destroyer of the non-sphere, and architect of the Treaty of Huatak-Ursi. Emissaries from the Quad Kingdoms have travelled many Klargs to witness the ceremony. There be Jar there, Wu Botox and Gerard VII. The still living brain of the mighty Keppel, today being carried by the symbiote Vunt in his jewel-encrusted ceremonial stasis ball. And here is Jessel receiving a long line of drones from Digitox, the removable hard drive planet. As they approach him one by one, he inputs new data. Two of the elders of Digitox, processing and archiving good wishes for the Tri-Felge Utenard with tremendous speed and efficiency. And now it is the turn of Lord Ipsulot of Bok to plead in his own tongue for the mercy of Jessel. The crowd seem to like the speech, but what will Jessel think? Lord Ipsulot will be spared, and the worlds of Bok will not be smashed this young. The people of Xantiar are jubilant, but over in a cold part of the square is the enclosure of the Dark Ones. The former nemesis of Jessel, they stand defiant in their black uniform. They know their time will come again, and not even the Tri-Felge Utenard can stop them. Or can he? Jó. Igen. Hát köszönöm, nehéz így kérdésekkel élni, de talán még van egy percem. Igen? Azért a korai időkben nem volt téma a vallás, azért a szokás beszélbalkában csak hozzátenni, hogy ott van C.S. Lewisnak a kozmikus trilógiája, ami azért elég keményen vallásos, ugyanakkor nem a földön kívüleket akarjuk megfélezni benne, és hát a többsége annak a jutalom a másik felháború előtt vagy közvetlenül utána íródott. A tudományos fantasztikumnak a közhelye, tehát amit gondolnak róla így általában, az az, hogy akkor ez egy ilyen tudományos ötletből kiindult valami, amit egy ilyen pincében élveznek emberek, és nem pedig az, hogy... és nem pedig az, hogy ez egy vallásos szekta, ami Isten keresését pont a tudományon keresztül próbálja, bár vannak ilyen olvasatok. Tehát, hogy alapvetően nem így, tehát mondjuk a lexikonban nem úgy van benne a tudományos fantasztikum, mint egy vallási irányzat. Bár vannak, mint ott a végén jeleztem... Ami tematika van benne, így a... Igen. Vannak ilyen mellékhajtások, amik nagyon korai mellékhajtások is lehetnek, de szóval általában nem szokták ezt a kettőt összekapcsolni, és engem azért érdekel nagyon, hogy a külsőségei, például a Csillagok háborújának és a valamelyik püspök beavatásának miért érnek össze ilyen könnyen? Miért érnek össze a Warhammerben ilyen könnyen? Miért érnek össze már a Dünében ilyen könnyen? Ez érdekel engem elsősorban.
Hát nincsen több kérdés. Megjegyzem azért, hogy ez a isteni uralkodó gondolat, ez nagyon mélyen benne gyökerezik az emberiség történetébe, tehát elég belegondolnunk az egyiptomi civilizációba, vagy a sumérokba, vagy bármelyik dél-amerikai civilizációba, a múltban. Valahol a vezetőt mindig az Isten leszármazottjának, vagy az Isten földi manifestációjának Ebben teljesen egyetértünk. A következő választ fogom adni, ami azoknak, akik a szerepjátékok világában egy kicsit otthon vannak, jelent valamit, akinek meg nem, az pótolja után. Igazából az a kérdés, hogy hanyadik szintű. Tehát levelhető el vagy sem. Tehát most visszafordítom egy másik nyelvre, akkor az egy robot, ami mindent irányít, és ha azt szétfeled, akkor teljes káosz lesz. Vagy pedig egy olyan dolog, ami minden fölött áll. Ugye a Douglas Adamsnek a bizonyítási rendszere arra, hogy nincs Isten, az pont ezen alapul. Vagy egy ember addig beszélget ezzel Istennel, amíg sikerül rávennie, hogy önmagát megtagadja, és abban a pillanatban megszűnik. Tehát messzire vezet, de belevetünk. Hát az emberekben meg sajnos, szerencsére vagy sajnos nem tudom, bele van kódolva az, hogy hitkérdésekben fenntartás nélkül szoktak hinni, tehát nem is mennek arra, hogy ők megkérdőjelezzék azt, hogy... Ez a hit definíciója. Így van, tehát bele sem mennek abba, hogy legyőzhető, hogy hanyadik szintű, hogy el tudnak-e bánni vele, hogy meg tudják-e cáfolni azt, hogy létezik. Igen, mert ha legyőzhető, mérhető, ha mérhető, akkor nem végtelen, tehát nem mindenható, tehát köszönjük szépen. Ez a lényeg az egésznek. Szerintem a fantaziban egyszerűen praktikus okokból szerepel a császár, mert azért igen furcsa lenne, hogyha a Jedi lovagok kiírtanák a szenátust. Ha még oly pancsár és nehezen döntő testület is. Ez egy messzire vezető kérdés. Tehát itt most olyan hitbéli kérdésekbe megyünk bele, ami a csillagháború univerzumot érinti. Szinte bármelyik fantaziban császár szerepel, pont a csillagok háborújában van egyedül szenátus, és azt is rossz nézni, ott ülnek vagy 2000 és egy pártól figyel. Hát olyan, mint a mi világunk. Igen, pontosan. Na, jó, van, következő. Szerintem simán lemásolták az Octavianus Augustus, illetve a később az őt lemásoló Napoleon. Igen. Mennyire nevelhetőek? Hát elég, hogy csak a római birodalom a katonai császárokra gondolunk, tehát egy egészen apró polgári, tehát katonai pozícióból akár Isten császár is lehetett belőle, de igen, nevelhető. A 300 című filmnek pont ez az egyik kulcsa, hogy ugye az a szuperistenség, ami 3-szor magasabb, mint minden ember, akkor bukik el, amikor megsebezhető. Tehát kiderül róla, hogy ő is csak egy ember, és semmi különös nincs ebben az egész perzsa dologban. Na mindegy. Ágosnak tudom.